fog jönni. Ugye, hogy várandós voltam, olyankor nem látta tovább. Tehát Kosson meg ki lesz Londonban, majd be lesz valamikor. A virág! Hajrá, csajok! Jó faluból, a Janónak a lány. Gyerünk, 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 mi! Nincs tovább, vagy benne? A szupervisor a teremben a pincéreket ő irányítja. Meg vett egy lakóhajót, meg 2 mélykészet macskát, és Macskával? macskával hajó. Az jó lehet. Az nem az a nagy, az a nagyon nagy. Igaz, én nem tudom, hogy az a lehet. Hát olyan 15 kiló az a macska, darabja, nagyon el vannak. Felemelte, hát ne hallgatja körülbelül. Ilyen hosszú macska. Nálunk ott a kislány, és addig én megfejeztem. Gyerünk, gyerünk! Gyerünk, csajok, told meg! Hajrá, lányok! Told meg! Gyerünk, mi, gyerünk, mi! Nagyon jó! Szép volt, mi! Ez sprinter. Menjél vele, mert ott lesz. Oh. Nagyon ajti. Semmi baj, csajok! Igazi kamerás vagy lassan. Igyekszik az ember. Nem áll. Gyerünk, Macska! Ki volt? Ki volt? Ki volt az? Hajrá, lányok! Én vagyok az agy. Menj be, lányok! Gyerünk, csajok! Szép. Ez az! Jó van! Van területe. Ha berúgtam. Már nem játszottam. Gyerünk, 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 gyerünk! Jaj. Az, labda! Gyere, Gino, gyere! Hoppá! Gyerünk, Mati! Mati, szuper vagy! Mondd a Katikának, gyorsabban fordítsa át ide, tök üres a te oldalon. Lesz majd nekem. Egy pad alatt voltam.
Gyerünk, csajok, gyerünk, gyerünk, gyerünk! Menj vele, Pati! Olyan nyugi! Mármint Patinál. Jó, oké. Gyerünk, csajok! Gyere fel, gyere fel, gyere fel, gyere fel, gyere fel! Gyerünk mélyen! Szép! Mélyen, Anita, mélyen, mélyen, mélyen! Menj vele! Nem, nem! Azért én átmegyek oda, ott vagyok másfél óra, oda megyek. Mikor kezdődik? Hát a 13-as bőven. Szóval nem fogsz módon érni sehova, ne úgy tenni. Mondd, hogy te vizes fiú vagy, vizes voltsz. Tényleg? De hogy azért. Így mondom, hogy vizes, és én dolgozok 12 utat, ami már elmúlt 25 percet, kiteszik a izéket. A rendőrség gyerek. Ledobják. Szakmantában.